Sziasztok, üdvözlök újra itt mindenkit a csatornán, köszöntelek titeket nagy szeretettel. Amint láthatjátok, én most a fürdőszobában vagyok, ahol is tárolom a sminkeket, a hétköznapi sminkjeimet, amiket én eddig hetekig, hónapokig tavasszal használtam, és én arra gondoltam, hogy most veletek együtt én szeretném őket kicserélni, a tavasziakat a nyáriakra, és egyúttal bemutatni nektek, egy rövid véleményt mondani róla, hogy mi az, amit én megszerettem, mi az, amit én a továbbiakban is szívesen fogok majd használni, kedvencek voltak, vagy éppen csalódások, amiket én egyúttal már ki is szortíroztam, szóval mutatom nektek most. Kezdem leszakad, ahogy fogom a kamerát. Itt vannak a termékek, amiket én a mai alkalommal használtam, és én szeretném majd megtisztítani őket. Ecsetek is vannak még itt, amik tiszták, és amit már használtak. Meg van egy ilyen kis táskám is, amit én ajándékba kaptam. Amit vásároltam, egy testápoló a Jen & Len márkától. Gyömbér és rozmaringos illattal. Nekem egy kicsit férfias, viszont nagyon tetszik. Speciális, nem virágos vagy hasonló édes, hanem egy kicsit fűszeresebb, de nekem nagyon-nagyon tetszik, és hidratálja is a bőrömet. Még csak egyszer használtam, úgyhogy továbbiakban majd teszteljük majd tovább. David Beckham parfüme, ami férfi osztályon találtok, viszont én magamra is kipróbáltam, és nagyon tetszett nekem. Szóval nekem kedvem támadt egy kis bőr illatra, ami utána édesre szárad. Nagyon-nagyon szuper, de még őt is tovább fogom tesztelni. Igen, nézzük is át akkor együtt, viszem, hogy mik azok a termékek, amiket én eddig használtam, és mi az, amit majd a jövőben fogok. Idehoztam még egy pár terméket, amiket én nem szeretnék már a kollekciómba tudni, nem fogom őket használni, mert nekem nem váltak be, és nem szeretem őket. Na most mutatnám nektek gyorsan. Hosszas mérlegelés után úgy döntöttem, hogy így szeretném nektek megmutatni a termékeket. Az első csalódás, amit én már mutattam nektek egy haul videóban, az előzőben, és én azok után őt ki is szortíroztam, mert nem szeretném használni. Kicsit vizesebb állagú, viszont nekem nem igazán tetszik az alkohol benne. Nagy mértékben tartalmaz alkoholdenátot, hamarabb zsírosodik utána a bőröm, és én megfogadtam, hogy olyan termékeket nem szeretnék rá használni, hogy nem tesz jót a bőrömnek. Még egy kiszortírozott termék, amit én nagyon szerettem volna szeretni, és igazából maga a termék tökéletes, csak nem nekem való az én bőrtípusomra. Amit ajándékba kaptam az én szeretett Bernadettemtől, a Rare Beauty-nak egy setting spray-je, hagy egy gyönyörű szép glót és fényt. Na most az ilyen termékek az én bőrtípusomra abszolút nem ajánlottak. Én a mat hatást szeretem, mert tudom, hogy idővel a nap folyamán úgyis utána fog zsírosodni, fényleni a bőröm, szóval a glow az nálam így is úgy is garantált, viszont nála úgy éreztem, hogy sokkal-sokkal hamarabb. És a következő egy hidratáló krém lesz a Murad márkától. Addig használtam, még majdnem elhasználtam, viszont rá kellett jöjjek, hogy nem az én bőrömre találták ki, szintén csak zsírosít, nem szívódik be rendesen, hanem egy vastag fény réteget hagy az arcomon, amivel én nem tudok megbarátkozni, úgyhogy őt is kiszortíroztam. És ez a Perricone MD, nem biztos, hogy jól mondom ki, nem ismerem a márkát, viszont ő egy lemosó, egy cleanser, és ennek annyira erős illata van, hát nekem inkább ilyen nagyon férfias, erős aftershave-es illata van, bántja az orromat, és kellemetlen. Még amikor lemosom, akkor is ott van ez az illat, tényleg erőteljes parfümös illata van az arcomon, őtőlem meg fogok válni. Amikor megláttam az üzletekben ezt az alapozót, én nagyon megörültem, mert 2-3 euróért volt akciózva, és én sokaknál láttam videókban még annak idején, hogy nagyon szerették. Na most nála is az a probléma, hogy lehet, hogy valakinek jó, de nekem nem, az én zsíros bőrömet sokkal hamarabb zsírosította, nem mattította le, púdert is használtam hozzá, úgyse bírta nagyon sokáig, és ez egy tényleg hidratáló alapozó, el tudom képzelni hétköznapokra, esetleg száraz bőrűeknek, de nekem nem illeszkedett szépen az arcbőrömre, nem tudtam olyan szépen eldolgozni, és nem is volt tartós.
Fresh Ivory a legvilágosabb árnyalat, niacinamidot is tartalmaz, viszont ő tele van, őt tovább fogom ajándékozni, lehet, hogy valakinek majd be fog válni, és amit én szintén csak kiszortíroztam, annak idején én nagyon szerettem, én nem tudom, hogy mi történik, de nálam a korrektorok is borzasztóan oxidálódnak, és ez is egy jel arra, hogy ki kell szortíroznom. Na most ezt, hogyha alapozónak is használnám ezt a színt, az is nagyon-nagyon-nagyon sötét lenne, és biztos vagyok benne, hogy ez a 0-10-es legvilágosabb árnyalat volt annak idején, a Cool Kashmir, ami borzasztóan szinte már csokoládé barnába változott át, és még egy alapozó, ami szintén csak szinte már el is fogyott, és hát még egy 2-3 használatra elég lenne, de én már nem szeretném, a NYX-nek a Born to Glow nevű alapozóját, ami nekem sötét volt. Hát úgy, ahogy ki tudtam korrigálni, a Warm Vanilla, de szerintem ő is oxidálódhatott egy minimálisan, és vele az volt a problémám, hogy szintén csak nagyon hidratálta a bőrömet, fényes volt tőle, hamarabb utána zsírosodott, és elcsúszott az arcomon, bele szépen az apró ráncokba, az orromnál is mindenhova, úgyhogy nem volt kellemes a viselése, szintén csak száraz bőrűeknek szerintem jobban passzolhat, mint zsíros bőrűeknek. Letudtam gyorsan a csalódásokat, és most jöjjenek a kedvencek. Én nagyon szeretem a Catrice-nek a Plumping Lip Linerét, a Maxi Lip, és ez a 155-ös Queen Vibes, szerintem már többször mutattam nektek, szuper krémes, és ez a gyönyörű nyúdos árnyalat, hát ez valami. Az is ma van a számon. Ő egy nagy kedvenc volt, ez nem fogja elhagyni a kollekciómat, nem is szeretnék róla sokat mondani a Givenchy púder a 2-es Satin Blanc árnyalatban. Ő is egy kedvenc, de szerintem őt meghagyom a nyárra is, hogyha nem találok egy másik púdert. Karácsonyra kaptam ezt a táskát, és anyukámtól a Temuról rendelte. Na most ez a Givenchy púder, ez maradni fog, szintén csak a korrektora, az árnyalat az N95-ös, ami nagyon jó, nagyon krémes, szuper, tényleg picike belőle, egyik kedvenc korrektorom a Givenchy korrektora alapozónak, amit mostanában én használtam, mert amiket mindig próbálgattam, teszteltem, valamiért az árnyalatok soha nem passzoltak, és ennél úgy érzem, hogy ezt tökéletesen eltaláltam, magát a fedése is, az állaga, tökéletes nekem ez az alapozó, annyira imádom, szerintem a felét is elhasználtam, ennek a Lancome Kind Idol Ultrawear alapozója, az árnyalat pedig a világos 120-as N világos bőrömre. Na most én imádom ezt az alapozót, nekem ez elég matt, elég tartós, nagyon-nagyon örülök és imádom ezt az alapozót, úgyhogy ő még marad a kollekciómban a hétköznapiban. Erborian márkának egy koreai márka, a matt kréme, ami nekem fantasztikusan nagyon sejmes lesz tőle a bőröm, a pórusokat is feltölti, és az alapozó sem csúszkál rajta. Én mindig szoktam várni egy 5 percet, miután tovább mennék az alapozóval a rutinomba, és beszívódik, lemattít, és egy sejmes lesz tőle a bőröm, nagyon, nagyon jó. Úgyhogy lehet, hogy még ő is marad, de át fogom gondolni. Annyira szerettem ezeket a termékeket, hogy legszívesebben használnám továbbra is, viszont majd csak akkor fog kiderülni, hogyha esetleg találok jobbat, ami helyettesítheti, vagy kipróbálhatok. Egy szemhéjkrém primer, a Milk Makeup-nak a Hydro Grip Eye Primer, nagyon szépen tudtam tovább dolgozni a szemhéjfestékekkel is, őt igazából még tovább kell teszteljem, mert nem hagytam neki elég időt. Óriási kedvenc, már 100 000-szer láthattátok nálam, újra is kell vásároljam, mert már az állag egy kicsit megváltozott, és kicsit szárazabb. L'Oréal Panorama szempillaspirál, ami nem vízálló, viszont majdnem olyan jó, mint egy vízálló szempillaspirál. Aki nem ismeri, keres egy jó szempillaspirált a drogériákból, azoknak én őt tudom ajánlani. Volt egy paletta, amit én, ezt ki kell szortírozzam, mert hónapok óta csak őt használom. Ma is ezzel sminkeltem, és egy kis videót is készítettem, amiben szintén ezzel a palettával készült Natasha Denona Love palettája. Szépséghiba, el kell törölgessem, mert kicsit porzik, annyira finom őrlésű ez a formulája, pigmentált, és szuper színeket tartalmaz, a tavasszal nagyon szerettem. Helyette biztos vagyok benne, hogy találok a kollekciómban majd egy másik palettát. Catrice
Color and Fix Brow Mascara a szemöldökre, a Medium Brown szemöldökömet is ma befestettem tartós festékkel, és utána pedig ezzel korrigáltam még rá, nagyon-nagyon szeretem, ő marad, és újdonság, nemrég vásároltam, még nem használtam eleget, ma is ezzel készült az orcámon a smink, csak óvatosan vele, mert egyébként nagyon pigmentált. 020-as Coral Cute Blushing Calm Catrice-nek egy pirosítója, krémes pirosítója, nagyon jó. Maradjunk a pirosítóknál, itt most ki fogom szortírozni, és majd eltörölgetni. Egy Kiko Makeup Milano pirosító, a 020-as Elegant Rose, egy gyönyörű rózsás matt pirosító. Én nagyon-nagyon szeretem a matt pirosítókat is, tavasszal gyönyörű volt, de adok esélyt másik pirosítónak is, ami még van a kollekciómban, de nagyon-nagyon szerettem, ez egy borzasztóan gyönyörű árnyalat volt. Egyszer kipróbáltam, igazából nekem ez túlságosan ragadós, vastag, fúj a szél, nem használok ilyen termékeket nagyon, úgyhogy szerintem itt ki fogom szortírozni, és nem is fogom használni későbbiekben sem. A Tom Fordnak a Glossy Lux nevű szájfénye, szerintem az árnyalat, az pedig a 14-es Crystalline, ez valami csodálatos, most rákentem, láthatjátok, gyönyörű fényt ad neki, természetes, rúzsfölé, vagy akár önmagában is, ez egy gyönyörű, és igazából még nem használtam eleget, úgyhogy nem tudom, hogy kiszortírozzam, mert nem nagyon szerettem. Itt van egy ecset. Egy drága márka, egy drága ecset, de valahogy soha nem nyert el a tetszésemet, mert hogyha bizonyos termékek fel, de bántja az arcomat, az arcbőrömet, nem kellemes, mint hogyha a fésűvel van nekem ilyen vaddisznósörtés fésűm, és olyan az érzés. Nekem nem tetszik, én ezt kiszortírozom, azt az ecsetet, Dior vagy nem Dior, nem jött be. Urban Decay-nek az All Nighter, ez az eredeti setting spray-je, ami 16 órát ígér, hogy addig fent marad vele a sminkünk, fixálja is, és én ezt szeretem mostanában. Az az érzésem, amikor este belenézek a tükörbe, és reggel vagy délelőtt kisminkelem magam, délután, este is még ugyanolyan tartós legyen, vagy közel tartós a sminkem, mint amikor felkentem. Keresek hozzá egy alternatívát a drogériákból. Isadora egy 3-as palettája, amiben bronzosító, pirosító és highlighter található. Őt hónapokig használtam. Pirosító egy gyönyörű, fényes, barackos, peachy pirosító, imádtam. A highlighter, ő is egy kicsit világos volt, inkább megy át fehéresbe, csak annyira használtam, hogy épp hogy egy lehelletnyit. Mutattam már nektek ezt az Yves Saint Laurent szájfényt annak idején, és nem is tudom, hogy lehet-e még kapni. Ez az árnyalat a 20-as, ez a Gloss Volupté, viszont nagyon-nagyon sok termékkel jöttek ki az Yves Saint Laurent, és szájfényekkel is, meg mindenféle csodával. Én csak ámulok és bámulok. Ez egy régebbi darab, viszont én ezt is imádtam attól függetlenül. Bronzosító, amihez néha kedvem van, néha pedig egyszerűbbnek látom, hogyha púderes állagú termékeket használok. A Nude Sticknek a Bondi B Matte nevű bronzosítója, ez is egy kicsit melegebb árnyalat. Őt is szeretem egyébként, nagyon-nagyon jó, viszont már sokszor használtam az elmúlt időszakban, úgyhogy őt is kiszortírozom. Ami marad, egy balleás stick, ez egy Hautrein pattanásra. Elrejti a pattanásokat, és ez a világos bőrtípusra van. Szerintem mindenki ismeri, fiúk, lányok, mindenki. Ez a paletta Kaleidos. Amúgy is olyan furcsán van. Ó, hát ez gyönyörű. Ezt nézzétek meg. Ez a paletta, ez egy tökéletes hétköznapi csillámos árnyalatok, ami irizál, aranyszín, és ez a csillámos, a mattok is nagyon-nagyon szuperül pigmentáltak, eszméletlen. Én imádom ezt a palettát, viszont én most ezt azért fogom kicsit félretenni egy időre, mert új palettákat szeretnék majd kipróbálni, és ez a Kaleidos, ő most ez a 7-es balzsam, amit használtam egy kis videómban is, szájceruzával, ez pedig nem más, mint a Jo Malone Londonnak egy mentás és gyömbéres ajakápolója, ami nagyon hidratálja az ajkaimat, én leginkább estére szoktam, vagy csak egy szájceruza, amit mutattam az elején, a Plumping Liner Catrice, és ő, hát gyönyörű. Én most őt használtam ma, ezt a linert, és Jo Malone
Ez fantasztikus. Annyira szeretem, az illata is mentás. Gyömbért nem igazán érzek ki belőle. Ki nem szereti a mentát, az ezzel nem lesz barátságban. Nekem nagyon-nagyon tetszik, estére, éjszakára is. Már sokszor használtam, és nagyon-nagyon jó. Natasha Denona rózsa, ami szintén csak ajándék volt Bernitől, és én ezt imádom. I Need a Nude, 36-os NP Amorosa színben. Kicsit sötétebb az én világos bőrömre. Sötétebb bőrűeknek is szerintem tökéletes lehet. Ez egy fantasztikus nude barnás árnyalat. Az illata az valami mennyei, fenséges, abszolút nem zavaró, és krémes, hosszantartó az állaga, nagyon szépen kopik, szájceruzák, nagyon sokféle szájceruza, folyamatosan cserélgetem őket, mint például NYX-nek a szájceruzája, a Lip Pencil árnyalata pedig a Cocoa árnyalatban, a másik pedig a Starringról a 040-es Catrice Plumping Liner, imádom a Catrice linereit. Használtam még Liza Eldridge szájceruzáját, ami egy rózsaszínes májvás árnyalat, és őt is nagyon-nagyon szívesen kevertem másik rúzsokkal, vagy szájfényekkel. Őt is mindig nyúltam érte, és amit én nagyon imádtam, az pedig Victoria Beckhamnek a Lip Definer, pedig a 02-es árnyalat, ami szintén csak egy tökéletes, gyönyörűséges, nyúl hosszantartó ceruza. Faragni kell, viszont cserébe tényleg egy bomba minőség, szóval igen, szájceruzákból sem volt hiány, amit én egy párszor használtam, de nem olyan sokszor. Natasha Denonának I Need a Nude Glow palettája, ami egy vakító, álomszép highlighter, viszont ez nekem már a hétköznapokban sok. 020-as médium árnyalata a Catrice-nek, egy szemceruzája, tudjátok, ez a nagyon-nagyon vékony, igazából nekem nem fogy annyira gyorsan. Slimatic Ultra Precise Catrice, évek óta mindig újra vásárolom. Charlotte Tilbury-nak rúzsok, Matte Revolution szériából, a Kissing szériából, és ugye kinyitom, akkor láthatjátok, hogy ott vannak az árnyalatok. Pilotolk az nekem még jól jöhet esetleg majd egy jobb videóba, ki fogjuk majd próbálni. Ezt is mutattam nektek már az előző videóban, a 173-as Color Rich szériából L'Oréal Párizsnak. Igazából van neki egy illata, és én használtam a legutóbb kétszer is, nincs megromolva. Ez nem lehetséges, hogy megromlott, viszont én, amikor felvittem ezt a rúzst, egy kicsit éreztem, hogy minthogyha lenne egy illata, egy íze, ami a számat zavarta, és ez nekem annyira nem tetszett ennél, viszont a színe az álomszép, tartósága közepesnek mondanám. Essence-nek találtam egy Lash Princess linerét barna színben, amit én már használok egy ideje, mutattam is nektek a haul videóban, nagyon szeretem. Paint Pot, Painterly árnyalatban, ezzel fixálni a szemhéjat, rá a szemfesték, vagy csak így önmagában is. Nagyon gyönyörű. Nekem ez megegyezik a bőrömnek a színével, és kiegyenlíti, eltünteti a kis ereket a szemhéjamon, az egyenletlenségeket, pirosságot, és wow! Nagyon jól tart, nem kenődik el, és nem szárad bele ez, még 2 év múlva is ugyanilyen krémes lesz, már egyszer megvolt nekem, csak egy másik árnyalatban, a Soft Ochreban. Láttam, hogy másoknál nem mindenkinél működött ez a termék, nem értem, hogy miért, mert én nagyon szeretem. Egész nap nem marad az orcámon, ez a Baby God Blush, őt szeretném most egy kicsit félretenni, viszont az, hogy nekem elkenődjön és szétfolyjon, én ilyet nem tapasztaltam, mert el lehet forgatni, hogy bekapcsolod, kikapcsolod. És én mindig ki szoktam kapcsolni, amikor visszateszem rá a kupakot, épp annyit pöttyöt teszek az orcámra, amennyi szükséges, és nagyon jól működik nálam. Lehetne kicsit tartósabb, viszont nem panaszkodok árérték arányban, nekem ez jó kis termék. Hidratáló, színezett hidratáló ajak balzsam a The Inklis márkának, ez pedig a Tripeptide Plumping Balm, Mocha Tint Lip Balm. Lehet, hogy ez az árnyalatnak a neve Mocha, kicsit barnásabb, nyúdosabb árnyalat. Őt is nagyon szeretem használni egy szájceruzával, ez a színezett hidratáló ajak balzsam, és hidratáltak lesznek tőle az ajkaim, kellemes is, és éjszakára nem szoktam, mert színezett, viszont hétköznapra ő nagyon jó, viszont őt is szeretném most egy ideig kiszortírozni. Giorgio Armani rúzsa,
103-as, nagyon sok rúst használok és próbálgatok, és nekem nagyon tetszett ez a textúra, gyönyörű, álomszép szín, világos, kicsit rózsaszínesebb, Barbie babásabb az árnyalat, nem túl vastag a fedése, mert amikor felkenem, akkor fényessé és krémessé válik, itt pedig úgy tűnik, mintha mat lenne, de nem mat, kicsit tartósabbnak képzeltem, viszont az árnyalat az valami fantasztikus, 103-as Giorgio Armani ajakrúzsa. Elmondtam a véleményemet a termékekről, hogy mi az, amit szeretek, és mi az, amit csalódást okozott. Remélem, hogy tetszett nektek, hogyha ti is szoktátok szortírozni évszaknak megfelelően a termékeiteket, akkor írjátok meg nekem a kommentárba, vagy mindig ugyanazt használjátok, csak ugyanazt. Így összegyűlt egy jó nagy mennyiség, és már lassan kiborult nekem a fürdőbe, úgyhogy itt az idő, itt a nyár, ki szeretném őket szortírozni, cserélgetni egy kicsit más színekre, más termékekre, amik a nyáron sokkal jobban élnek, vagy esetleg passzolnak majd színben is, állagban is nekem. Úgyhogy igen, remélem, hogy tudtalak vele inspirálni titeket, hogyha van kedvetek, akkor osszátok meg velem, vagyis velünk lent a kommentárba, hogy ti is szoktátok-e cserélgetni a termékeiteket, vagy mindig ugyanazt használjátok már, ami bevált. Én szeretek tesztelni is, tudjátok, és mind a drogériás, mind a high-end termékeket is nagyon szívesen használok, a hétköznapokon is. Én megköszönöm, hogy itt voltatok velem, ennyi volt már ez a sminkes videó. Hogyha szeretnétek látni a második részét is, esetleg, hogy én a nyáron milyen termékeket szedek elő, miket fogok használni, akkor légy szíves, azt se tartsátok magatokban, írjátok meg a kommentárban. Meg szeretném köszönni, hogy itt voltatok újra, és végignéztetek, hogyha tetszett, akkor nyomjatok egy lájkot, és iratkozzatok fel a csatornára. Második részt hamarosan hozom majd, addig is kívánok mindenkinek szép napokat, szép hetet, vigyázzatok magatokra, aki megy nyaralni, annak jó nyaralást, szép nyaralást, jó időt, puszillak titeket, sziasztok!